Hello, sziasztok! Nem tudom, ismertek el, de én találtam ki az előző miniágyút, aminél egy rész nyél mutatott, ami felmosó rongynak a nyele. Most vettem egy továbbfejlesztést, amelyik így van. Ez a tű arra szolgál, hogy gyufával, gyújtóval felforrósítod, és ebben a parafadugó, amit hátul található, beledugod. Természetesen tele kell lennie foszfornak. A meggyújtáshoz szigeteljétek le ezt a tűt, hogy ráolvadjon ez a kék szigetelő szallag. Természetesen a lap az ugyanaz. Én, ahogy továbbfejlesztettem, ez nem 15 és 14 cm, hanem ez 17 centis. Mint látjátok, ez teljesen úgy, hogy nincs rajta a lyuk sem a tetején, amit hátul található. Ez a lyuk arra biztosít, hogy nagy rajta nagy volt az előzőben az lyuk, így kiment ott a füst. Bizonyára, aki megkészített, az igen észlelte. De ennek a tetején nincs. Fogjatok meg egy harapófogóval a végét, forrósítsátok fel, és dugjátok bele. Gyorsan kell, és addig forrósítsátok a tűt, amíg nem ízzik. Ez megnöveli arra az esélyt, hogy elmegy a golyó, és kb. 100-120 méterre is elmehet. Viszlát! Lehet feliratkozni a nevemre, szoktam ilyen videókat, és nem sokára nyáron el fogjuk kezdeni egy ilyen, hogy leveleket küldtök, majd megadom az e-mail címemet, és majd én válaszolok rá a videóban. Majd ki fogom próbálni, természetesen töltök fel egy lövést is. Ha újra kipróbálom, csak most nincsen gyufám, nincs a boltok már zárva. De holnap már lesz, holnap töltöm fel a YouTube-ra. Viszlát! Iratkozzatok fel nyugodtan, fogok még ilyen továbbfejlesztéseket. Viszlát!